Üdvözlöm, Dúr Róbert vagyok, és a CFD Engineering szakmai ismertető anyagát látja egy hőhasznosító kazán szimulációjáról és füstgáz oldali nyomás veszteségének meghatározásáról. Ha esetleg az a kérdés járna a fejében, hogy egy 4 blokkból, egy túlhevítőből, 2 elpárologtatóból és egy tápvíz előmelegítőből álló egyhuzamú kazán összes csőkígyóját hogyan fogom modellezni, akkor azt válaszolnám, hogy sehogy, mert nincs rá szükség. Legalábbis a mi feladatunkhoz, a füstgáz oldali nyomásesés meghatározásához nincs. Ellenben szükség van arra a vaskos kazán hőtechnikai számításra, amelyet a tervekkel együtt Szabó András vezetőtervező kolléga készített. A számítás tartalmaz minden szükséges információt, a füstgáz térfogatáramot, a füstgáz hőtani adatait és fokozatokra lebontva a csőkígyó elrendezése alapján számított füstgáz ki- és belépő hőmérsékleteket. Ezekből a varázslatos Q=C/M pont, azaz tömegáram, szor delta T képlettel kiszámítható, hogy az egyes fokozatokban mekkora a közölt hő mennyisége. Ezt a wattban kifejezett értéket pedig a szimulációban mint peremfeltételt adjuk meg arra a téglatestre, ami az adott csőköteget helyettesíti. Jelen esetben ez a hőmennyiség például a túlhevítőre 4,3 MW. Viszont a csőköteg ellenállást fejt ki a füstgázáramlással szemben, amelyet szintén elő kell írnunk erre a helyettesítő térfogatra. Ennek meghatározásához egy kiegészítő szimulációra van szükség, amelyet a legegyszerűbb síkbeli analízisként elvégezni. A mi kazánunknál ráadásul ez azért is kell, mert a csőkígyókat függesztő csövek tartják. Ennek következtében a vízszintes csősorokat kissé el kellett tolni egymás felett. Így lett egy nagyobb és egy kisebb rés a csövek között. Ebből a síkbeli csőköteg szimulációból le tudjuk olvasni a modellezett csősorokon eső nyomást, amit a fokozatra jellemző tulajdonságú füstgáz áramlása okoz. A blokk teljes nyomásesése pedig már csak egy szorzás kérdése, például a túlhevítő ellenállása 96 paszkálra adódik. Az így felépített áramlás és hőtani szimuláció és a megfelelően kialakított véges elemháló biztosítják a pontos sebesség és hőmérséklet eredményeket, amelyek kulcsfontosságúak a pontos nyomásviszonyok meghatározásához. Az áramlási kép nem az a kimondott térbeli fraktál bonyolultságú, az áramvonalak szépen egymás mellett haladnak, mindössze 2 leválási buborékot tudtam nagy nehezen összeszedni a felső fordítókamrában. Találkoztunk már bonyolultabbakkal is, de nem ez volt a lényeg. A tápvíz előmelegítő után a hőtechnikai számítás 263,9 Celsius fokot mutatott, a szimuláció pedig 266,6-ot, és az alig 1%-os hibát jelent, ami azért elég jó. Visszaellenőrizhetők a hőcserélő blokkokon jelentkező nyomásesések, megvan a példaként kiszámított túlhevítő 96 paszkálja, és a többi csőkígyó ellenállása is megegyezik a kézi számítás eredményeivel. Ezek mellett persze a teljes rendszer nyomásesését is le tudjuk olvasni a szoftver által előállított grafikonból, ez 444 paszkál, hiszen ezért csináltuk ezt az egész szimulációt. Az ilyen méretű rendszereknél csak ez a kazán nettó 12 méter magas, és a csatlakozó berendezésekről, úgy mint porraválasztók vagy összekötő csatornák még nem is beszéltünk. Szóval azért fontos a nyomásesés meghatározása, mert nem mindegy, mekkora lesz a füstgázkeringető ventilátor. Ha túl kicsi, az is baj, ha meg túl nagy, az is. De amint látták, ezzel a szimulációs módszerrel a feladat könnyen kezelhető. Köszönöm a figyelmet, viszlát legközelebb!